Nos, visszajöttem, tartottam a kiszületet, mondjuk úgy. És egy jó, hát haladjunk tovább a sztorival. Egyelőre azon a pontnál vagyok. És ezt tudom biztosan, mert lecsekkoltam. Ennél a pontnál adott időben, amikor éppen játszom, YouTube-on nincs fent más gameplay róla, csak ez. Tehát senki nem jutott el még eddig, azt akarom mondani. Persze azóta valószínűleg már igen, mikor ti látjátok ezt a videót, valószínűleg azóta már eljutottak ideig, és került is fel YouTube-ba, csak ennél a pillanatnál lecsekkoltam, és senki nem tart még itt. Úgyhogy... Megyünk most, megint alienezni fogunk volna biztos, mert hogy csapdába kell. Samuel's okay doing that? Guy said he wanted to help, and I have my hands full here. Besides, he's a synthetic. Should be easier for him to get in there. I guess. Look, Ripley, we're the only people standing between Sevastopol and outright disaster. Outright disaster has already happened, Waits. All we can do now is kill that fucker. Jó van, szóval, ja, most megpróbáljuk megölni csapdával egy Danny Franci, tudja? A lényeg az, hogy... hogy ahogy aktiválni kell a csapdákat, gondolom. És ja, hát arra felé megyünk, tehát különösen magyarázatot nem igényel ez a sztori. Van egy érzésem, meg én parol ez, de meglássuk, hogy mire képes ez a... ez a kis lángzóró. Mert hogyha összetesszek veletek, hogyha ez effektíven jól működik, akkor nem lesz van ez a résem, és remélhetőleg gyorsan túlásunk rajta. Egyet tudok, hogy valami kell a tűzzel. Az biztos. Amúgy persze a játékra is lenne egyszerű, tehát miért nem maradunk ott, ahol eddig voltunk, és kivárjuk a segítséget. Adunk le valami fele jelzést a zűrbe, hogy zűr van. A baj az már magasan tetőzik ez itt, ezen a részlegén az állomásnak, ahogy nézem. Ismerős hely, ugye srácok, most arra olyan ti is kiigazodtok itt. Oho, jó van. Most már egyébként az a jó, hogy van egy olyan hely, ahova tudod, hogy hazamehetsz, tehát ott biztonság van, és már az motivál, hogy eljussak újra oda. Úgyhogy innentől kezdve nem olyan bonyolult a dolog. Most már értem a játék mechanikáját, a lopózást, tehát amit látjátok, most már nem jelent gondot igazából sok minden. És most már így egy kicsit hál' Istennek könnyebbé válik a játék, érthetőbbé válik a játék, és stb. Szóval eddig faszás a dolog nagyon. És nagyon élvezetes. Most már kezdem élvezni, és főleg az előző rész után ez nagyon epik volt, tehát ez úristen, nagyon gyönyörű volt az egész. De van egy öt. We'll make it. Ja, az a kis segítőkészek. The creature's here. Jó van. You heard the lady. Anyád! Let's go.
Oké. Okay. Ez így jó, ez így menni fog. Para volt, de legalább tudjuk, hogy tényleg megijed. Szóval zsír. Jó, ez akkor ez most így könnyen megy. Ez jó, hát akkor majd Lilient fogunk kiesztegetni. És megcsináljuk a feladatot, gyorsan átmegyünk ezen a részen. És ide kellett jönni. Azt ki lehet, hogy nem is ide kellett jönni. Na, bazd meg. De akkor nem értem. Akkor nem értem. What? Ja. Hát akkor nem ide kellett jönni. Akkor... megyünk amoda. Remélhetőleg a cél felé. Most jó felé megyünk, azt hiszem. Ja, hát talán jó felé megyünk, akkor így mondom. De hát a radar is arra mutatja. Wait, the creature. Jó van, arra megyünk. How are we gonna seal it in? The spire was built to process high-value compounds dredged up from the gas giant. Piracy precautions are still in place. The tower can be shut off, vents, doors, everything. So, you build a cage around the creature, then Ricardo locks it down. Jó, tehát be fogjuk zárni egy adott részébe a bázisnak, ami egy torony, ahogy kivettem a szavakból, és arra be fogjuk zárni, és akkor rendben van. Nem igazából hallom, hogy itt van, de nem parázok annyira tőle. Csöndben mozgok, mert akarok spórolni a tűzzel, szóval azért nem akarom az egészet rátolni, mert akkor anélkül maradok és gáz lesz. Már nem is tudom, hogy ez. Tehát így, jó van, gyere, most már, fú, ez egy jó megnyugtató dolog, tehát hogy így tudok védekezni ellene. És ez faszal. Hallhattátok is, talán így megnyugodtam, tehát így jó. Oké, nem történik baj. Csini minden fasza. Ricardo's finalizing the lockdown. You need to close the security doors all around the stairwell. Then the supply storage, maintenance access, and server hovers. I am lost. Jó van. Nincs para az Alien-től. Nincs para az Alien-től, jó van. Ez akkor jó. Jó van. És már csak azt kell kideríteni, hogy mit kell csinálni. Mi ez a konkrét feladat? Ez így jó, csak nagyon fogyok ki. Zöld kütyük.
Te egy baszod nagy kulcssal mindent megcsinálsz ebbe a... Maintenance access shut off. Játékban. Na, akkor első ajtó lezárva. Az azt jelenti, hogy nem csak ő esik csapdába egyelőre, hanem én is eddig úgy néz ki, szóval kurvára egy helyen leszünk. És majdnem biztos vagyok benne, hogy nem minden lesz olyan egyszerű. Jó van, ötödik, semmi. Nem minden lesz olyan egyszerű, csak így lezárom ezt a cuccot, és vége van a játéknak. Nagyon jó lenne. Érzem, hogy most már az a játék vége közeledik. Most gondolom, még meg kell találnom ilyen helyeket, és akkor, ja. És akkor... Most már egy kicsit olyan pontján vagyunk, hogy jó lenne, hogyha gyorsan megtalálom a dolgokat, nem azért már izgulok, hanem már így most már... Örülnék, hogyha nem tudom, hogy kiderülne mi a játék vége lassan, és ez itt már nagyon végjátéknak hat ez a történet. Meg se ijedtem, jó, szóval ezt most mondom nektek, szóval mielőtt. Térkép, biztos hasznos. Ebben a területben jó van. Meg kell találni a izét. Ezen a területen van a feladat, végrehajtom a feladat. Csak egészen pontosan nem tudom, hogy hol. Na itt van mögöttem, bazd meg. Aha, most már én üldözöm őt, nem ő engem. Úgy vagy, ez kis csíra. Kezemben vagy, bármikor. Home you bitch. Nálam a tűz. Így jó, így nem annyira para. Így egészen lehet élvezni. Ezt előbb is kezemben adtották volna. Kicsit gyorsabban végigmentem volna az egész történetem. Nem tudom, merre kell venni, jó? Most keresem az utam, néha keresem az a... Keresem azt, aki engem akar, vagy itt nem akarom azt, aki engem akar, mert az az alien. Igen, ezek a kevésbé izgulok részek. Vannak fura hangok és a többi, de kurva nem parázok, hogy láthatjátok, futok is, mint egy hülye. Na, gyere! Az elég közel kell menni hozzá. Hogy... megpörkölődjön, de most már 500 volt, már csak 300 anyagom van a... Supply storage locked down. Okay. Mondom, én szépen lassan bezárom ide magamat is. Megnézem, hogy van-e valami esetleg, vagy bármi ilyesmi, szóval nem akarom túl bonyolítani. Hát, ha van valami információ, vagy feladat itt is, na már megint itt van. Most egy kicsit beszartam, amikor elment mellettem, de hál' Istenre gondolom, a script úgy van megírva, hogy ott egyikből kijön, a másikba bemegyen, szóval hát fú, azért kicsit beszartam, de azért rendben vagyok, nyugi van. Amúgy remélem, aki nézi ezt, az este nézi, és parázik együtt velem, mert úgy érdemes, mondjuk egy jó kis esti szar RTL Klub film helyett. Szerintem ezt jól nézni. Hello! Behind
Hallottam, hogy ő csak azért álltam le, én... Ja, jó van, most... 77-89, hogy mi a pöcs volt. I just got your query. Yes, I have been in our transmission relay archive and I've done some decrypting. I'm looking for crew logs past the transmission history. History. Nagyon sokat járkál itt ez most már. Akkor mégse csináltam meg a komputerrel a feladatot, amit kellett volna, szóval. Jó. If you talk, well, there'll be consequences. I mean, there's plenty Marie doesn't know, right? Move them to coding and let me know when they're done. We can keep this civil. Most szerintem jó leszünk. Ja, jó. Tehát bementek a utility-ba. Másodlagos mappából nyomtok egy E-t, vagyis elfogadjátok. Továbbra utána átmentek a share-be vagy mivel. Az androidokat nem bántja, ez jó. Kérdés, az androidok őt miért nem bántják? Há, jó. Mert mondtam, hogy nem lesz olyan egyszerű, szóval... Kijutok és le kell zárjam a csapdát, tehát most az a, az a történet. Úgyhogy haladunk a cél felé végül is. Kezdek nagyon kifogyni a lángszorrósdiból. Aminek nem örülök. Hallom ezt a tetűt is. Félek már tőle, amit látjátok, tehát így simán úgy járkálok, egyszerűen gyorsan túl akarok lenni ezen a részen. Nem akarom húzni nagyon az a agyatokat, szóval, hogy mit, hogyan, merre kell csinálni. Persze, hogy elbaszom a kódot. Ilyenkor szar, tudjátok, amikor tudom, hogy itt van valahol a közelben és elkaphat, miközben ezt csinálom. Az nem túl kellemes. És míg ez az animáció megy addigra... Nagyon kellemetlen csinálni bármit is ilyen koparral. De amúgy nem vészes. Most nem vészes a dolog. Egyszerűen nem megy az ebető. Ne... Most... Jézusom. Most azt csináltam, amíg ott a közben sétáltam, nyomkodtam az ebetőket és akkor így bejött. Ne mondjatok semmit, jó? Fokozom az izgalmat nektek is. Csavaron. Jelenleg ott tartok, hogy nem tudok kimenekülni, mert a egér utamnál nem nyílik ki az ajtó. Köszönjük, játék, fölösleges köröket fokozhatod még.
Na most viszont már azért kénytelen vagyok egy kicsit lopózni, mert nem tudom, hogy mennyi időt fogok eltölteni a közelébe, és kell az a lángszorosabb esetekre. Ricardo, you got news for me? I need more time! I don't have more time! Haha, fart megy. Nagyon komoly. Na most megyünk. Két van. Persze neki arra kell menni, amire érdekem. Ez egy kicsit zavinak kapok, nem? Kicsit én üldözöm az alienesek, de azért kicsit visszes volt. Nem baj. Jó volt, legalább tudod, nem tud bántani, vagy nem tudom, jobb perc volt. Vagy egyszerűen erre kell jönni? Nem, bazd meg. Be, mentünk. Az is valami. Ja, tudom, hogy hol vagyok. Akár, majdnem, jó van. Jó van. De legalább mentetünk, szóval ez tök jó. Ó, hol vagy te, tudj, gyere, nem félek. Ó! Mi a fasz képzelt? Jesus! Azt hittem elkapott egy pillanatra, hogy őszinte legyek. Kicsit azért, na. Kicsit azért beszartam. De nem, hogyha te, ha megpörkölöd, akkor elmegy, ez jó dolog. Jó, van kijutunk. Ricardo, how did you open it back up? I had to suppress the alert. It was the only way to get Ripley out. You let it out? We had it locked down, and you let it out? Ripley, still on your tail. Where should I go? Take the elevator to Gemini Labs. If it follows, we can still trap it there. Ripley, Ricardo, we can't let it escape again. No pressure around. Na jó, akkor ez a csapda nem működött. Arra nem mehetek fegyverre. Ez a csapda nem működött, egy másikat kell csinálni, mert a tag, aki akinek hagyni kellett volna egérutat, az úgy oldotta meg az egérutamat, hogy... Úgy oldotta meg az egérutamat, hogy kikapcsolta ezt a csapdát gyakorlatilag, és semmissé vált a munkánk, szóval erről a fölösleges körről beszélek, ami nem egészen értető, hogy miért kell ennyire túlnyúzni ezt a játékot, de rendben van. Biztos valami epic endinget akarnak csinálni. Annál epikebbek akkor se csinálnak, mint ahogy ott mászkáltam a bolygón az izén. P26, hát nem tudom, hogy mi a neve már a bolygónak, de azért nagyon durva volt bemászkálni a űrhajóba. És végigcsinálni az eredet történetet gyakorlatilag, ahol ott a filmben is volt, ez kurva jó volt. De most fasz felé jöttem.
valószínűleg fölfelé kell menni. Lehet valami ajtó vagy ilyesmi. Jó, van ott van, most nem parázok, tőle van még mit. Most már így egyszerű a játék, mert nem igazából nem izgulok. Ezeket öltem meg itt az előbb. Hát amikor minden esélyed megvan arra, hogy túlélj, akkor egy faszai dolog, ahogy jön. Nem akarok nagyon tüzelni, de lehet, hogy kénytelen leszek. Ez eddig itt volt. Na jó, megtaláltuk az utat. Kicsit úgy. Aha. Az játék csak power up és power up-ra szól. Tehát megint ez a részleg itt úgy néz ki, hogy le van védve. És be kell indítani az áramot, itt áramtalanítva van. Hát az a nő ott megértem sokkal van. Szóval find the control terminal they left for the synthetic caretaker. It's in a storeroom up ahead. And for God's sake, do it quietly. Oké, azt mondja, csináljam csöndbe. Biztos csak tovább akarják húzni a játékot, de csináljuk csöndbe. Ja, be kell kapcsoljam az áramot, gondolom, utána meg majd meglátjuk a többit. Gyönyörű a hely. Annyira tetszik, szóval kurva, az jól meg van csinálva. Okay, enough talk now, Waits. Nagyon hangulatos az egész, nagyon a hangok, csöpögés, víz, labor, minden kurva jól néz ki, nagyon hangulatos. Sok pro és kontra volt eddig a játékban, hogy őszinte legyek. Annak ellenére, hogy mennyire para, annyira unalmas is tud lenni. Úgyhogy például egy ilyen pro és kontra nagyon para tud lenni, de viszont ugyanakkor unalmas is. Például itt ez a rész, amikor volt lángszóróm, az egyszerre volt jó is, meg rossz is, tehát így gyorsabban tudtam feladat felé menni, és hál' Istennek nem volt annyira para, mint amire kellett, és annyira unalmas sem. Gyorsabban megtaláltam az utat sem, mert nem izgultam annyira. Úgyhogy... Jó, néz ki egy csávó fejem. Nincs gáz. Megyünk tovább, de akkor most megint, most tényleg egy kicsit újra kusba kell lennem, amint hogy nem szabad túl lassan mászkálnom, vagy bocsánat, túl gyorsan mászkálnom, hogy ne keltsem magamra a figyelmet, mert kevés már nagyon megszorom. Ez így nem jó, merre kell mennem. Ó, bazd meg. És mi lesz? Ja, jó, oké. Köcsög. Hát erre kell menni, baszki, ilyen. Ja.
Gyorsan. Ha megint itt van. Jó van, viszont ez most szükséges áldozat volt, vagy nem tudom mi, de most nagyon lementünk a izével. A lángszóró valami nem, ami nem jó. Para. Nincs veszély. Ennyi az újratöltés. Most meg van 193 ilyen. Ennyi egységünk, hogy tüzeljünk. De utility. Jó. Most már spórolom, srácok, nem érzékelhetünk csak úgy. Inkább megelőzzük a bajt. És már nem is para. Igazából. Jó, azért, ó, persze, izgulok egy kicsit, de nem arról van szó, hogy most ezért összefosom magam itt mindjárt. Csak ne arra menjünk, mert arra kell nekem is menni. És amint mondtam, azért a előre szkriptelt esemény, ezt le kell fusson, tehát ki kell várjam, amíg befejezi itt a dolgát, hiszen elmegy. Mert addig nem lehet semmit csinálni. El fog kapni, tehát nem tudok elbújni sem. Azt a kurva! Most nem enyhén meglepődtem. Fú, bazd meg. Ez durva volt. Meglepődtem, nem megijedtem. Nagy különbség. Szóval, de már nagyon kevés van a lángszorom, onnantól kezdve megint ijedezni fogok. Maximum. Még egyszer megütne, biztos, hogy meghalnék, úgyhogy... Na jó van, lássuk a medvét. Mentünk egyet, mert az fontos. Na, itt megvágtam a sztorit egy kicsit, mert kurva sokat kerestem az utat, és kurva nem találtam meg.
És nem mondom, hogy most megtaláltam, mert nem találtam meg, de nagyjából sejtem, hogy mi van. Kétszer-háromszor is még körbementem, és nem találtam semmit. És a végére rájöttem, hogy itt a falon lesz valami, ami mellett elmentem kétszer is. És voilà. Ez hangos volt. Szóval, ja, tehát amit itt nem láthattok ebben a műsorban, az egy 20 perc körbe-körbe járkálás, amire kikövetkeztettem, hogy valószínűleg elmentem valami mellett. Nem egy utat kellett keresni, hanem ezt a kapcsolót, bazd meg, és ott volt a tetves falon, és mivel ugye így hasonlóan mentem mindenhova, így kurvára elmentem mellette, alatta, és attól nem vettem észre, hogy így tetű módra van megoldva ez a játék, és most azon a ponton vagyok, hogy a kurva nyed neki, szóval, tehát így nagyon idegesít, tetves alien is itt van, és a lángszoróból is kezdek kifogyni, és most megint nem tudom, hogy előre kell menni, vagy lefelé kell előre majd menni, de majd szerintem mindjárt ilyen kiderítem. De most az igazság, hogy úgy is kell közlekednem, hogy nem igazán bánthatom az alient, vagyis hát nem keveredhetek bele vele csatába, mert nem akarom, hogy kifogyjon a lángszóró, és az gáz. És későbbiekben szerintem majd, ha tudok, akkor legyártok molotov koktélokat, mert most jöttem rá, hogy azok kurva hasznos dolgok lehetnek. És megmenthetik az életemet az alientől. Jó, na, szóval ha kifogyok ugye a lángszóróból legalább ez meg lesz. Remélem, hogy nem ütközöm bele, amit szeretnék. Jó, hál' Istennek, ide megyünk tovább. Az is legalább megvan az út, egy kicsit tudunk gyorsabban haladni. De halljátok be, azok annyit keringtem én ott, mint a miért. Mérgezett egér, bazdmeg. Össze-vissza mentem. Kétszer-három szabertem ugyanazt a kört. Láttam, hogy ott a cél, de mégsem láttam, hogy ott a cél. Szóval jó, Google-ban mentem, átmentem a fal alatt, és nem láttam ott a kapcsolót magát. Kapcsoló magát, teljesen elkerült a figyelmet. És most az igazság, hogy kezdek megint parázni. Mert nagyon kevés most már a lőszer, vagyis a tűzszer. És elég paraszitú. Ha ez becsipog, akkor tuti nem talál. Kezdek beszarni már megint. Szóval... Jó a játék, nem enyhén. Beszaratós. Jó, van, nem kell adnod a hangokat, semmi gáz. Úgy van, ilyen. Na azért, bazd meg. Azt hittem, hogy így már nem is reagál rá. És nézzük, te most fúra kifajtam abból a szarból, bazd meg. Kurva anyját. Gyere még, persze, kösz. Ez itt most nem tökéletesen magyarázatot hozzáfűz a játékhoz. Egyben a izgalmas és unalmas rész is. És nem tudom, mit csináljak, tehát 5 egységnyi lángszórásom van. Jó, nem van. Megy, az jó dolog, ha elmegy, ugye? Jaj! Izgulok, tehát tényleg, és... Most megint izgulok, hogy mi a fasz van. Itt van. Jó, ezt most megsütöm. Nem mondhatnám, hogy használd neki. De nem is vett észre? Ez most igen. Érdekes, azért
Előkap, amikor molotov vagy, csak kurva rizglak. Mondtam én, hogy a molotov hasznos. Azok csak nem tudok legyártani még egyáltalán, csak az alkatrész hozzá. És most kurvára meg kéne találni az utat. Ami arra felé van, de ott nincs semmi. Azt visszajön, de persze visszajön. Itt van nagyon, nagyon itt van a seggünkben. Ott van-e? Tudjátok, amikor a adrenalin keveredik be azok egyszerre az unalommal, hogy menj már el innen, megcsinálna a feladatot, véget ér a játék, szevasz, akkor ez egyszerűen idegesítővé tud válni már egy játékban, és most már azok nem tudom mióta játszom. Leszámít, tehát az, még az a 20 percet leszámít, azt szerintem lassan tudja játszom egy órája. És azt a 20 percet beleszámítva az is, tehát ja, úgy azóta már tudti játszani egy órája, nem tudom, hogy a videón mennyi lesz ez. De... most már rohadtul végül akarok menni és menteni, és rég mentettem ahhoz képest, és szeretném, hogyha... Na látjátok, azok ilyenek mellett megyek el, mert alacsonyan megyek. És... kicsit zajtattam, megvárom, hogy hát, hogyha... Jaja, itt van, nagyon itt van a seggem, mert hát, hogyha elmegy. Initialize the distribution. Jó. Most megint a játék arról szól, hogy kapcsold be ezt, kapcsol ki azt, lépjél ide, tehát nincs téma, nincs semmi, csak egyszerűen megpróbáljuk még mint csapdába ejteni ezt a tetőt. És ami, tehát nagyon jó lenne, és jó lesz, hogyha nem jön ilyen gyakran, hogy egyszerűen gyorsabban tudjak haladni a feladattal. De ugye, szerintem azért lassan haladok, mert azért jön ennyiszer, meg zajos is lehettem. De most parafaktor van, se lángszórom, se molotov, se semmi. És most parázunk. Kicsit hagyom a csöndet, jó, hogy élvezétek ti is a hangok az. Abban az ériában kell majd kijutnom, de most egy kicsit élvezétek ti is. A cuccost. Na megijedtetek, ugye? ez volt a szivatás. Aki nagyon megijedt, bocsánat, akkor többet nem szivatom így, de ezt be kellett csinálni. Remélem nem ijedt meg senki nagyon. De ezt muszáj volt eljátszani, gyerekek. Jó, majd én is megijedtem magamtól. Ez jó volt. Jó volt, többet nem csinálok ilyet nagyon. Hagyom tényleg. Élvezzétek a gameplayt. Jó, csak valamivel fel kellett dolni, most tényleg egy kicsit uncsi a rész, na és... Mégis számomra uncsi, nektek nem tudom, ez hogy jön a videó van majd. De nagyon beteg. Valamivel kellett poénkodni, szóval... Túl magas volt a hang, mert tehát ilyenkor azért történik valami, de reméljük nem, és azt hiszem, hogy tudom, hogy itt kell csinálni, hogy őszinte legyek. Nagyon nem tetszik a hang. Megyek és elmentem, még mielőtt elindítok bármit, és akkor legalább tudom, hogy tehát innen indul újra majd a mentés, és akkor no para.
úgyhogy akkor így rendben lesz a dolog, hogy őszinte. Ja, amúgy ezekről a mentési pontokról, meg erről a kártyáról, amit elhasznál mentésnek, ez a filmben Frankolni, ugyanez. És ő ugyanígy, aki látta az első részt, az tudja, hogy az anyának hívták a mesterséges intelligenciát magyarra fordítva. Így fordították a magyarra. Oda egy ilyennel jelentkeztek be, tehát ilyet így bedugtak, csak úgy bement a szobába, aki emlékszik a sztorira. Bazd meg, ez hangos. Még mindig nem oldotta meg a feladatot, mert nem írta ki, hogy objective completed, szóval valahol nem stimmel. És ki kéne deríteni, hogy mi nem stimmel. De kiinduló az előző példákban az Androidnak, annak szerintem élnie kell, úgyhogy irány vissza, csak hallom a kis köcsögöt, hogy itt jár a közelben. Hát már nem is az van, hogy parázok tőle, hanem nem akarom elbukni a feladatot. Nem akarom, hogy most megöljön és kezdjem előről. Bár most megölhet, mert nincs gáz. Most mentettem el. Service request. Na lássuk, hogy mit csinál a kis csíra. With Seedson, there's someone behind you, helping you every single step of the way. Még mindig nem írta ki, hogy objective completed, szóval itt még valami van. Hát valószínűleg mozdulnom kell, tehát nem tudom, valamit csinálni kell. És most így hallgatva a szavait a droidnak, hogy together, meg és tehát biztos, hogy van valami. There you go. Ez egy, és lesz egy másik, mert kettő ilyen cucc van. Nem szeretném, ha addig jönne a kis tető, éljelünk. Legalább nincs a fejem fölött, szóval nem kellett elvenni. A keresés azért kicsit kikészített. Oké. Működik az a lift. Na, ez a lift, amit most be kellett kapcsolni, ez egy olyan lift volt, ami ennek a részlegnek a létrejöttekor mindig is volt, csak sosem működették, és azt kellett most bekapcsolni. Úgyhogy most a lift, az a lift működik, és most egy, ti is hallottátok, faszom, helyre kell menni. És onnan majd újra bejelentkezni, úgyhogy így állunk. És itt az Elian. Tudom, hogy itt van. Menj már el az Isten szerelmére. Nem,
Nem mentem. Na most. Jó. Haszással megyünk a cél felé, nem is volt annyira durva. Ez a rész. A többihez képest az egész gyorsan végig mentünk rajta, vagy csak nekem tűnt úgy. Leszámítva ezt a faszom 20 perces keresést. Egy szaros kapcsolóért, amit a falon úgy megtalálhatunk. Ugye erre ügyeljetek, vagy ez a guggolás, nézzetek meg a falakat, minden szart, hogyha nem, nagyon nem találtok az utat, mert akkor lehet, hogy ott lesz a megoldás. Na jó van. Ennek is valahol a kapcsolója lesz, gondolom. Jó. Oké, arra kell tovább menni. Na most amíg... Most megint az lesz, tehát ki fogunk kapcsolni a rögzítést, és amíg meg nem találom, amit kell csinálni, addig nem jövök vissza. Nem akarom, hogy megint túl hosszúra siker legyen az egész, és most még így nézek mindent szépen alaposan, és addig meg majd meglátom, hogy hogy alakul a történet. És... Ja, hát Molotovot még mindig nem tudja érteni, sajnos. Na jó van, mindjárt jövök akkor, kikapcsolom, és akkor indulhat majd onnan a történet. Na, visszatértem. Hoppá! Ez meg. Na, ez... Most itt összeszartam magam egy kicsit. Nem, nagyon nem szeretnék megint meghalni, rég mentettem, és messzire jöttem, és nem szeretném, hogyha... Szar kinyíl, úgyhogy most egy kicsit megnyugszom, jó, még erőt veszek magamon. Nem mondom, hogy megtaláltam az utat egyébként, mert még mindig nem. De elindultam, mert most már úgy annyi mindent átnéztem, hogy szerintem közel lesz a megoldás, hogy őszinte legyek, akármi is történik. Na látjátok? Most elmondom nektek, háromszor mentem el. Háromszor mentem el mellette, alatta, úgyhogy erre ügyeljetek tényleg, hogy tehát itt van a megoldás az órunk előtt, az orrod előtt, és el lehet menni mellette simán, és mire megtaláltam ezt is, ugye hál' Istennek nem kellett a negyedik kört le végig járnom, tehát annyira körbenéztem mindent, de csak az ott a baj, hogy megnéztem ezt itt, amit itt látok rögtön az elsőt, ez nem működött. És úgy voltam vele, hogy hát akkor jó, nem ez az, és meg sem néztem a másikat, és körülbelül mentem a háromszor, bazd meg. Na jó, most ha szeretnék egy mentéspontot találni, és pihenni egy kicsit. Mert most sem kell sok lenni. Az izgalomból. Csak le most már egy csip csapdával egy túl ezen a részen. Mondjuk gondolom, hogy utána véget ér a játék, de... Fölösleges zene. Na jó, meg vagyunk végre, megyünk tovább. Jól van. Á, Isten. És így utólag visszatekintve azért elég sokat paráztam ezen a részen, és miután már elkezdett kifogyni a lángszóró. Wait, I made it. Is it still after you? I think so. Persze, hogy utána van még. Hát honnan nem utána, hogy írt akkor az meg. Késő is van már, hogyha tényleg tartjuk el a pihenő. Éjfél után járunk, srácok. De igen, én tényleg éjszaka játszom az ilyen játékokat.
legtöbbében mindig éjszaka játszom, de igen, elég para a szitu. Na jó, mentünk egyet, én lefekszem aludni, és jó éjt, sziasztok!